Tél időben kajászokon, szűzszamú elkeser. Oldalról kelgetőnek, szágodnak a derekek. Telt a fény az ablakába, attól Disnek koszorú. Szűzszamú magában, megint nagyon szomorú. Nagyot lesztem most a tető, szűzszamú kiába. Jaj, mi történt? Bezsoltak élményetek itt mada. Jogos szánú kicsi cikke, megütöttem magadat. Maradnál a metodita, bekötöm a szánadat. Köszönöm a jószágodat, szűzbe játosszál meg. Nagyobb hallat olyan szállam, én maradok öröknek. Hújik a hopp, szedik a éjszak, én mamának kajászak. Ünnepelünk béka, nedű, kisicike barátok. Kalászom zenezeddű, kiszökom a hegedű. Szőszámú lenne a jobb oldon, nézem, hogy ma egyedül.